Egyetlen kormánypárti meghívott sem ment el arra a konferenciára, amit ma tartottak a magyar egészségügy javításának lehetőségeiről. A felszólalók egyetértettek abban, hogy évente 100 milliárdokkal többet kellene költeni az ágazatra, és meg kell állítani a szakemberek kivándorlását. A lakosság az ország első számú problémájának tartja az egészségügy helyzetét, ez derült ki a Political Capital friss kutatásából. A cég vezető elemzője szerint politikai nézetektől függetlenül elégedetlenek az emberek. Ezt nem írja felül a politikai preferencia kérdése sem, tehát kormány oldalon és ellenzéki oldalon és politikailag semleges oldalon egyaránt az látszik, hogy nagyon hasonlóképpen ítélik meg az egészségügy helyzetét a társadalom tagjai, és van egy egységes elégedetlenség ezzel a területtel kapcsolatban. A témáról rendezett konferencián résztvevő ellenzéki politikusok egyetértettek abban, hogy azonnali beavatkozásra lenne szükség. Azt mondják, 100 milliárdok hiányoznak az ágazatból. Ma Magyarországon 1.200.000 ember, ha beteg, nem tud azonnal orvoshoz jutni, hiszen 357 háziorvosi praxis nincs betöltve, és majd 2 millió ember nem jut időben ellátáshoz a sürgősségi betegosztályokon. Az alapellátás romjaiban hever, az egészségügy pedig mondjuk ki szépen lassan szétrolt, csak a benne dolgozó, nagyon-nagyon keményen dolgozó emberek tartják még össze, alulfinanszírozott és borzalmasan kiegyensúlyozatlan. A Szent Imre Kórház egykori főigazgatója szerint a kormány rengeteg pénzt vont ki az egészségügyből. Gyakorlatilag az a 27%, amit a munkáltatónak be kellett fizetni szociális hozzájárulási adóként, azt rátették egy az egybe a nyugdíjbiztosító kasszára, mivel az túltervezetté vált 2013-ban 153 milliárd forintot, 2014-ben pedig 187 milliárd forintot emeltek le, és tettek be a központi költségvetésbe. A Jobbik egészségpolitikusa nemzeti konszenzust sürgetett a kérdésben. Elsődlegesen azzal lehetne javítani, hogyha a politikai pártok, a társadalom össze tudna fogni, és lenne egy olyan társadalmon átívelő összefogás, ami az egész egészségügynek a magját érinti, amelyben egy társadalmi konszenzus lenne, amiben jobb és bal oldal egységesen egyet tudna érteni. A konferenciára meghívtak több kormánypárti politikust is, de egyikük sem vállalta a részvételt.